Egyik legizgalmasabb dolog a Dublival kapcsolatban a globális, világszintű terjeszkedése az üzletnek. Mindez 2010-ben megvalósul, nagyon izgalmas időket élünk át. A Dubli oldala és szolgáltatása kiterjed az egész világra. A Google mintájára a Dubli rengeteg szervert helyez el az egész világon azért, hogy egyforma sebességgel tudják kiszolgálni a különböző földrészek ügyfeleit. Ma még külön vannak aukciók Amerikában és Európában, de hamarosan indul a globális platform, ahol Amerikától kezdve Európán át Japánig mindenki ugyanazokra a termékekre fog licitálni, amelyeknek az eredménye az lesz, hogy az árak rendkívül gyorsan fognak csökkenni. Mindezek mellett a Dubli megvásárolt egy másik vállalkozást, amely egy különleges szoftver alkalmazásán keresztül az ügyfelekkel direkt kapcsolatot tud teremteni. Ezt az alkalmazást Cinchnek hívják. Képzeljen el egy számítógépes alkalmazást, amely kódolva van az ön üzleti kódjával. Amikor elküldi ezt az ügyfeleinek, elkezdik használni, biztosan tovább fogják adni barátaiknak, mert annyira jó. Így a szoftver elkezdi élni saját életét, és kiépít önnek egy ügyfélkört. Az ügyfél számára letölthető lesz a saját számítógépére, laptopjára, mobiltelefonjára, és egy direkt kommunikációt épít ki a vállalat és az ügyfél között közvetlenül. Ezen keresztül az ügyfél olyan testre szabott információkat kap, amelyek őt érdeklik. A Cinch program folyamatosan figyeli az ügyfelek magatartását, megállapítja, hogy kit milyen termék, milyen fajta aukció érdekel jobban, és ez alapján a Dubli.com oldalon meghirdetett aukciókon kívül személyre szabott, ellenállhatatlan ajánlatokat tesz az egyes ügyfeleknek. Ez azt jelenti, hogy direkt kommunikáció alakult ki a cég és az ügyfelek között. Ezt a lehetőséget a termékek gyártói is már nagyon várják, hiszen minden eddiginél közelebb tudnak kerülni a vásárlókhoz. A Cinch program 3 hónapos teszt időszakában 300 000 új ügyfelet hozott a Dublinak. A Dubli a Cinch program gyors terjedését most azzal promotálja, hogy amikor az ügyfél első alkalommal letölti az ön Cinch szoftverét, és ezen keresztül legalább 5 euró értékben krediteket vásárol, akkor azonnal kapni fog egy $500 értékű utazási utalványt, amelyet a Dubli tulajdonában lévő utazási irodánál található több mint 7500 utazásnál válthat be. Elképesztő ajánlat! A Dubli szolgáltatásának egy további eleme a webáruház. Észak-Amerikában már több mint 1000 partner csatlakozott hozzá. Nagy áruházláncok, szolgáltatók, éttermek, ahol az ügyfelek 60%-ig terjedő kedvezményekhez juthatnak. 2010 folyamán a Dubli a saját nevével, logójával ellátott fizetőeszközt bocsát ki, és hitelkártyán keresztül tudunk vásárolni bárhol. Mindezekkel egy eddig soha nem látott globális üzlet veszi kezdetét, amire nem volt még példa az interneten.